Sziasztok! Ez itt a Pöttyös Tippek, és mint látjátok, hát nem sok minden maradt a következő videó témájából, de nem ez az oka, hanem nem tudtam megcsinálni a videót, ezért ez egy gyors talpalávaló videó lesz, az első gyors talpalávaló, és közérdekű közleményt szeretnék benne elmondani. A közlemény pedig az, hogy már dolgozok a Facebook oldalon, Pöttyös Tippek, és ugye folyamatban van. És azt szeretném kérni, hogy a következő videóhoz az oldalra, pár percen belül már lehet is, ötleteket adjatok, és a jó ötleteket lájkoljátok, ti is adjatok ötleteket, és így tovább. És június 20-ára a legtöbb lájkot kapó ötlet lesz a következő videóm témája, vagyis megvalósítom. Szóval ez volt a Pöttyös Tippek, Matilda voltam.